voltunk domb, ott van lejjebb egy ilyen kis bódé. Az megvan? Nincs. Attól jobbra az úton. Ott a pali, bazd meg, megvan! Hol? Nem is spotted! Merre? Hol vagy? Lőttek? Nagyon kis pattanást hallottam. Igen, de merre van az emberünk? Megvan az a kis bódé? Milyen kis bód? Itt vagyok a templom meg a kórháznál. Ahol voltunk domb, az megvan, ott van egy ilyen kis bódé, fönn a dombon az út mellett. Igen? Van egy kék kerítés, és attól jobbra van egy ember a bokor mellett. Ott fekszik. Én is szoktam ott feküdni néha. A izét látod róla, a militarit. Igen, ott a kék, megvan az a kis bódé, attól jobbra. Igen, attól mész jobbra. Van ott a fa, és van egy különálló bokor ott az út mellett. Ott fekszik mellette, látnod kell szerintem. Nem tölti be. Pedig ott van. Nem tudom. Ennél jobban nem tudom elmagyarázni. Megvan a kék kerítés, és az út megy ott föl a dombon, nem lefele, sztori fele, hanem fölfele, van ott a kerítés előtt egy kőfa, ott attól jobbra van egy zombi hulla, az megvan? Hát megvan ott lehet. az út, és ott az a fa. Azt látom. Ott fekszik a pali, és kempeli a militarit. Faszom, hogy nincs ilyesmi. Rálőjek. Várjál. Vagy mondjuk egy koordinátát. Mivét, hogy hol van a pali. Hol van sztori? Ott van sztori. Jobban nem lehet rá zoomolni. Látom. Kempeli a militarit. Igen. Abé, Hú, onnan. hát az hány méterre lehet? Hát, ha az izúrvivel nem hazudik, akkor 400. Húzok. Igen, nem tudom, most nem néztem rá. Megyek a kórházba. Látom. Bementem a kórházba. Mindig a izét kempeli. Az meg, ma azt hittem erre. Rálőjek, vagy mi legyen. Hát, Nagyon is kilendő. rálátok. Itt egy zombi mellettem, ez rám fog jönni, ha rálövök. Az meg innen nem látok rá a Léja kórházba. van, halász sapkája van szerintem, ja. Az meg ez erre néz. Remélem itt nem lát. A zombit, és akkor azt hiszi nincs. Rám jött a zombi, a kurva isten faszát. Lőttek. Én voltam. Tudod, ezt meghallotta. Van nála egy rizs, bazd meg. Látod a palit? Nem. Ez nem jó. Mert ha az látta, hogy a zombi rám jön, akkor... Hol vagy pontosan? Kórházba. Ott fekszik. Bazd meg, az erre nézett. Szerintem az észrevett engem. Erre néz felé. Felelő a bokorba, megdöglök mindez szar. Hát max közelebb menni. Tutti rám néz. Kurva zombi rám jött. Ezek a bokor mögött bújtam. Rá kellett volna lőnnem. Szart csinálja. Is tudok menni a bokor mögül. Az baj, hogy innen nem látom. Ja. Én nincs kurva PS úr. Már nem hoztam. Aztán Én itt vagyok a kerítésnél. melyik kerítésnél? Kórház. Ja.
Kimárják nézni, vagy nem merják kinézni? Bentről ránézek. A baj, zoom nélkül nem látom. Hát ez a bajom nekem is. Rá kell szkópolnom, hogy lássam. Ilyenkor kéne Mózes meg az SQ-ba, az meg. Két ember itt lenne, két ember megkerül, ez kész. Tudod, hogy onnan jött. Ja. Hol van? Melyik az? Én nem tudom, az hol van. Látom, az emberünk eltűnt. Eltűnt. Nem, ott van, nézi a militarit, nézi a militarit. Vitarik? Jó van. Ja, tényleg, jó van. Hú. Max bemegyek a piros házba, aztán közelebb leszek. Melyik piros házban? Abba kéne, ami hozzá közel van, nem? Tehát ami az, amelyikben voltunk először zöld, és azzal szemben a másik oldalt, abba a pirosba kéne bemenni, nem? Onnan már szerintem látnád is talán. Vagy? Kurva templom. Vagy melyik pirosra gondoltál? Én szerintem abba kéne Ez bemenned. itt vagyok a templom előtti pirosba. Most Máté azt itt, hogy oké. Ott az út. Na bazd meg. Minden semmit nem látok. Pont a templom, akit akarja. Kérdezz, hogy hol találkozzunk. Ott fekszik még és nézi a militarit. Hallod, úgy rálőnék 500-zal. Hány méterre lehet? Várjál, mindjárt, hát bíz itt a jó öreg Daisy. Itt vagyok a templom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ez az a max 600. 500-on vagyok most. Itt vagyok a templomnál. Az még mindig messze van Kastannal szerintem. Picsán fognak lőni az erdőben engem, mint a szar. Csak nem. Az baj, eltévedtem. Megvan a bódi. Az Hol itt van befele? előttem, a gyerek még mindig ott fekszik. Igen, bazd meg, felém nézett. Nem tudom, észrevette. Mondjuk a város szkópolt, akkor nem. Jó lenne, hogyha ránézni. Hát ránéztem, de pont felém nézett az előbb, amikor mondtam. Kérdezted, hogy ott van-e még, ránéztem, és pont felém nézett. Kóp nélkül meg kurvára nem lát. Max, ha felállna, akkor lát. Nézzek rá. Másik oldal. Boltba be kéne futnom. Annyi, hogy addig ne nézzem ide. Ott van még a... Ott van Nem, még nem ide ott. néz. Hát most itt a várost pásztázza szerintem. Én nagyon imádkozok, hogy ne vegyen észre. Vagy kikik úgy. Itt vagyok a piros ház pont előtt, a templom előtt van egy piros ház. Biztos. Mondd meg. Mi? De néz vagy nem? Mondd, hogyha nem néz. Jó, jó. Igen, erre néz a városra, pont velem szembe néz, bazd meg. Vagy engem néz, vagy a város, nem tudom, azt nem tudom. De pont erre fele néz be a városba. Én meg az a baj, nem látom, mert itt egy csomó almafa. Úgy
picsán lőnek innen. Házba majd abból. Ott is egy zombi Még pedig. itt vagyok tőle 200 méter. Vagy ha nem ide néz. Hát jó, és megint nézzek rá. Öreg bokor taktika. Most nem oda néz, most a militarit nézi. Még mindig Befutottam a boltba. Még mindig a militarit nézi. Jó van, akkor valószínűleg nem vett észre engem. Szerinted egyedül van? Kempel egy fél órát egyedül. Azért hardcore Days is. Szimpi a srác. Látom a... Ugye ránézek, várjál. Ide néz, ide néz, ide néz. Igen. Az meg Most kurva nem. bokor. Ja, most nem. A militarit nézi. De Nem tudom, rá tudsz lőni. hát, ja. 3-ra. 1, Várja. 500-zal vagy 600-zal? 5-tel. Jó. Oly, ha mehet. Mehet. 1, 2, 3. Kapta. Találd. De lő valaki más is. Én. Azt előtték. Kifeküdt. Oda menjek. Ennyi. Gyönyörű lövés volt. Jönni fog a zombi, mi? Enemy down! Itt mindig ott fekszik. Hol vagy? Merről mész? Megyek a Úton. dombra. Itt vagyok a dombon. Bódé felől. Bazd meg, zombik! Erre a bokor mögé. Cica. Itt akarlak megölni. Erre mindjárt ránézek. Itt egy Ja, zombi látom. hulla. Igen, azt a zombi hullát vettem észre először. Ott Hulla a család. merre van? Elő. Mögötted. Ott van egy bokor vagy fa külön. A fa másik oldalán. Most már elhagytad. Visszább gyere. De lassabban futkoznál. Állj! És most menj a military fele. Az meg ott? De ott. Ja, megvan. Ott, Meghalt, igen. feküdt. Repulse, no entity. AK-101-e volt. Kas izé valami PSO-val tuti. Mellényt kapta. Úristen, kibaszott prő vagyok. PSU 1-1. De mindenre rúned. Úgyhogy mind a ketten eltaláltuk. Nem tudom, én lőttem egyet, mire visszazumoltam, már csak azt láttam, hogy föccsen a vére. 2 lőttem. Találkozunk valahol. Tám lőttek. Hallom. Hol van? A piros házból. Az meg mögé nem. Nem, a dombon van. Talált. Fönn van a dombon fölötted. Az meg ez meg elé megy, hát nem hiszem. Jó, most már tuti kiszúrnak. Itt hagyom a 101-et. Ott azon dombon volt, amelyiken mi voltunk először. Egy embert láttam. De lehet, hogy több is van, nem? Nem tudom. Merre A hulla. fussak? Eltűnt a pali. De menjünk be abba a pirosba, ahol voltunk a utoljára. Oké? A templom.
piros. Mi? Mondjuk a pirosba. Vagy zöldbe, vagy melyikbe voltunk, mit tudom én. Melyikbe vagy? Pirosba? Mit van a kórház előtt? A templom mellett, ja.